Együttműködő partnerünk a Móra Ferenc kiadó. Hogyan mentették meg a vitézek a napot, meg a holdat? Erdőkön, tengereken, magas hegyeken túl élt egy rettenetes sárkány. Úgy hívták a nagy sárkány. Hatalmas volt és gonosz. Tűzet okádott, mélységes szakadékokat ásott mancsával, farkának csapásával hegyeket borított fel. Ordításától hetet-hét határon túl is lehullottak a falevelek, kiapadt a folyók vize. A nagy sárkány egyszer megharagudott az emberekre. Ordított egy nagyot, felegyenesedett, és lerántotta az égről a napot meg a holdat. Nyomban sötétség támadta a földön. Megijedtek az emberek, és behúzódtak a sátraikba. De a dús fűben meglapult egy kis fiú, meg egy csikó. A sötét rengetegben egy másik fiú rejtőzött el a csikójával, a hegyek között egy szakadékban pedig egy harmadik, ez is egy csikóval. A nagy sárkány hóna alá rejtette a napot meg a holdat, aztán visszakúszott erdőkön át, tengereken át, hegyeken át otthonába. A három fiú meg a három csikó kilesett rejtek helyéből látták, hogy eltűnt a sárkány, s nőni, növekedni kezdtek, ahogy csak bírtak, hogy minél előbb megnőjenek. Megnőtt az egyik, földvitéznek hívták, megnőtt a másik, tölgyvitéznek hívták, megnőtt a harmadik is, ennek hegyvitéz volt a neve. Földvitéz éles karddal a kezében, nem sokára elindult a sztyeppen. Hollószűrű lova meglátta, és felnyerített örömében. A vitéz átölelte a lónyakát. Hol van a fény? Miért van sötét körös körül? kérdezte tőle. Türelmetlen volt a ló, kapálta a füvet, megkérte a vitézt, hogy pattanjon a nyergébe. Felült a földvitész hollószőrű lovára, és azt mondta neki. Menjünk el, jó van, keressük meg a napot. Nem élhetünk világosság nélkül. Ahogy a lován léptetett, felderengett előtte valami a sötétben. A tölgyvitéz áldogált az út szélén egy hatalmas fával játszadozott, mint valami kis pálcával. Egyik tenyeréből a másikba hajgálta. Észrevette a tölgyvitéz a lovast, és rákiáltott. Hová megy, bátyám? Megyek a napért, a holdért, keresem a fényt, felelte a földvitéz. Veled tartanék én is. Van egy jó fütykösöm. Gyere, hívta a földvitéz. Felült a tölgyvitéz fehér lovára. A fehér ló elindult a fekete mellett. Ment a két vitéz, a két testvér, hogy felkutassa a napot meg a holdat. Mentek egy napig, mentek kettőig. Egyszer csak látják, hogy a hegyek közt, a sötétben megmozdul valami. Jobban megnézték, Hát a harmadik testvér volt, a hegyvitéz. Ott ült egy sziklán, és egy roppant követ görgetett a tenyerén, mint valami labdát. Hová merre testvéreim? kiáltott rájuk a hegyvitéz. Megyünk a napért, a holdért. Visszaszerezzük a fényt, felelték a bátyái. Én is veletek mennék. Van egy jó kavicsom. Gyere, öcsénk, hívta a két vitéz. Háromasban folytatták az utat a földvitéz hollószörű lovon, a tölgyvitéz hófehér lovon, a hegyvitéz deresen. Egyszerre lépett mind a három ló. Ment a három testvér, hogy megkeresse a napot meg a holdat, visszaszerezze a világosságot. Mentek, lovagoltak, kiértek egy széles tisztásra. Látják, hogy a fehér folyó kanyarog előttük ezüst híd feszül fölötte, ezüst ház áll a partján. Leszálltak a vitézek a lóról, kicsapták legelni a három paripát, maguk pedig beléptek a házba. Leírni sem tudom, mennyi szépet láttak oda benn. A falak ezüst csillagokkal kiverve, ezüst szőnyegek mindenütt, ízes falatoktól roskadoztak az asztalok, nagy fényesség körös körül, a gazda meg sehol. Ettek ittak a vitézek, aztán lehevertek a puha szőnyegekre és elaludtak pontosan éjfélkor felnyerített, prüszkölt a fehér ló. Meghallotta a tölgyvitéz, felkelt, fogta a fütykösét és kiment a hídra. Felmordultak, zúgni kezdtek a fehér folyó hullámai. Egymás után kilenc hullám közelgett a vizen. A legutolsó ezüst trónus táncoltatott a hátán az ez, ezüstrónuson a kilenc fejű sárkány ült, kilenc fején, kilenc koronával. Elbődült a sárkány iszonyatos hangon. Én vagyok a nagy sárkány kisebbik fia. Megvívok veletek három vitézek. Széttéplek benneteket. Ne kérkedj még, felelte a vitéz. Megragadta a fütykösét, suhintott egyet, és leröpült a sárkány mind a kilenc feje. A kilenc ezüst korona elgurult a sztyep füvében. Felordított a sárkány, fekete füst szállt, forró szurok szaga áradt szét a sztyeppen. A vitéz visszament a házba testvéreihez. Kejetek fel, testvéreim, itt már nincs mit keresnünk, menjünk tovább. Talpra a testvérek, lóra ültek, tovább mentek a sztyeppen. Mentek, lovagoltak, egyszer csak látják, a fekete folyó kanyarog előttük, aranyhíd feszül fölötte, színarany palota a partján. Megálltak a vitézek, kicsapták a lovukat legelni, maguk pedig beléptek a palotába. Káprázott a szemük a sok szépségtől. Arany csillagok ragyogtak a mennyezeten, a falak arany sejem szőnyegekkel teleaggatva. A szobák közepén rakott asztalok, a sarkokban aranyhímes vánkosok, a gazda pedig sehol. Ettek-ittak a vitézek, aztán tért tértek. Mély álomba merültek. A földvitéz mégis meghallotta éjfélkor hullószőrű lova nyerítését, prüskölését. Talpra szökkent a vitéz, kapta éles kardját és kilépett a házból. Látja, tizenkét fekete hullám közeleg a fekete folyón. Magasabbnál magasabbak, aranyfény csillan rajtuk néha a sötétben. Az utolsó hullámon arany trónus úszik, a trónuson a tizenkét fejű sárkány ül, tizenkét fején, tizenkét koronával. Rettentő hangon elkiáltja magát a sárkány. Én vagyok a nagy sárkány nagyobbik fia megmérkőzöm veletek három vitézek, széttéplek benneteket. Vár, korai még a dicsekvés, mondta a földvitéz. Azzal felemelte éles kardját, megsuhintotta, és egy csapásra leszelte a sárkány tizenegy fejét. Elgurult a tizenegy aranykorona a sztyep füvében, zizegni kezdett tőle a fű. Most már könyörgőre fogta a sárkány. Szállj meg engem, vitéz, kegyelmez utolsó fejemnek, hagyd meg az életemet, cserében visszaadom neked a napot meg a holdat. Azzal kivette a jobb füléből a napot, a bal füléből meg a holdat. Odaadta a földvitéznek. A földvitéz eltette a napot a jobb zsebébe, a holdat a bal zsebébe, aztán fogta a kardját, és lecsapta a sárkány tizenkettedik fejét is tűz meg füst komolygott a folyó fölött, felüvöltött a sárkány, elnyúlt a fűben, aztán fújt egyet, és kilehelte páráját. Futott a földvitéz a házba, felébresztette alvó testvéreit. Keljetek fel, öcséim, visszaszereztem a napot meg a holdat, siessünk, vigyük vissza a szülőföldünkre a világosságot. Lóra pattantak a vitézek, nekivágtak a sztyepnek. Nagy volt a sztyepp, széles, beláthatatlan. Mentek a vitézek, lovagoltak, ügettek a jó lovak, ügettek, de nehezen fogyott előttük az út. Elfáradtak a testvérek. Megálltak a síkmezőn, leheveredtek a fűbe. <hül> Alig, hogy elaludtak, a sötétből előkúszott a nagy sárkány gyűrűt csavart a testéből, körülfonta a három alvó vitézt, gonoszul sziszegett, nevetett. Most nem menekültök, elvetemültek, bosszút állok rajtatok a fiaimért. Felriadtak és nyeríteni kezdtek a lovak. Felébredt a három vitéz testvér, egy pillanat alatt lóra pattant. Át akarták ugratni a nagy sárkány testét. A nagy sárkány sziszeget, tekergőzött, gyűrűbe csavarta a farkát, tüzet fújt a vitézekre. Nekirúgaszkodott a deres, elbotlott. Lovasával, a hegyvitézzel együtt, egyenesen a sárkány torkába esett. Nekirúgaszkodott a fehér ló, ez sem tudta átugrani a sárkány testét. A tölgyvitéz is a sárkány torkába esett, lovával együtt. a legidősebb testvér magára maradt. Jobbra-balra ugratott a földvitéz, villogtatta a kardját, egyik sebet a másik után eltette a sárkányon, végül suhintott egy nagyot, és felhasította a sárkány gyomrát. Előugrott a tölgyvitéz meg a hegyvitéz, segítségére siettek a bátyjuknak. A vitézek egy-kettőre végeztek a nagy sárkányjal a földvitéz akkor belenyúlt a jobb zsebébe, elővette a napot, és felhajította a magasba. Végig gördült a nap az égen, keletről nyugatra. Ragyogó fény ömlött el az egész földön. Amikor pedig lenyugodott a nap, bal zsebébe nyúlt a földvitéz, és elővette a holdat. Feldobta a magasba, Lassan gördült a hold a nap után, végig szállt az éjszaka jégen. Tündöklött, s még az éjszaka sem volt félelmetes, még az sem volt sötét. Megnyugodtak az emberek, és boldogan elaludtak. A három vitéz csak állt, és gyönyörködött az emberek boldog álmában. Átuk mögött pirosan hasadt a hajnal, új napra ébredt a föld.